Sziasztok, én Peti vagyok, és itt megy át ez a ló. Na, sziasztok, én Peti vagyok, és itt van velem Dorina. Sziasztok! És itt van Ödöm. És nem vagyok zsédav. Csak Így nevez fel. igen, mert szeretem zsédavot. Én imádom. Most rajtam egy zsédavos póló van. Rajta pedig egy Dogi is. Ez a kettő ló, amely fekete-barna, és ez olyan szőke, az az enyém. Amelyik meg ott breakkel, vagy rappel, az az enyém. Meg a disznó is. Itt a lovag. Nézzük! Elegetted? Mi? Nézzétek, ez nem csak egy átlagos domb, de nem az. Mert ha lemegy a hold, furcsa dolgok történnek. Ott egy barlang van. Doncsi! Nem is egy barlang. Csak olyan viccelődös vagyok. De már benn voltam. Ez lövi, de mégis ott van nála. Az ott... Egy már egy malac. Ezt figyeljétek. Le van törik a lámpa. Kincs! Ha az ott nincs, akkor nem megy a videó. Rájöttem. Na! Valamire rájöttünk, csak hogy... Ez a ló annyira gyors, hogy nem tudtam mozogni. What? Hát akkor is lerepüllek. Futóverseny, Dorcsi? Repüléssel nem. Nem lesz repülés. Itt Ez- próbálom a pályát, amit építettem. Azt ez mindegyik neki. Na, ez lesz itt a futópálya. Ahol én most jeltem egy kicsit. Ez mi? Ja? Megszerítettem ezt a másik lovat. Melyiket? Ez azért némi. Osztó, Dorcsi, nekem a semmin ült. Nem. Te egy ideig semmin ültél. Hát persze, hát messze voltam. És nem láttam a lovakat. A lovat. Igen, a lovat. Ezt is megszelidítem most. Egyébként lehet, hogy mire ezt fölteszem, már húsvét van. Húsvét, boldog húsvétot. Igen. És azonnal megszeretett most engem ez a ló. Hú, de gyors. Jó nagy legyen, Peti. Azt de gyors. Ugye tudod, hogy a... Ugye. Na. Ez a ló elveszíti az életet, ahogyan ugrál, ennyi életet vesztett ugrás miatt. Az enyém semmit nem vesztett. Gyere, Dorcsi, Erős lehet ez a ló. fussunk. Nincs kész az. Ez. Kettes futópálya, nem 40-es. Jövök, csak világos elkezdettem ezt. Csak futni, nincs lóval. Nincs. Várjál, Na gyere futni. nincs repüléssel. Én mondom, hogy 3, 2, 1. 3, 2, 1. Dorcsi, de flash. Ja, akkor vissza, újra. De Dorcsi. Jó. Nincs ugrás. 1, 2, 3. Kész. Nyertem! Előtted. Nem. De! Miért csalsz? Egyébként Zsédav a kedvenc videósunk, és Dodge a tetőt csináld már meg, hát itt van egy hónapja így a tetőd. Jó van már. Az nem a tető, az a második emelet. Akkor csináld meg a második emeletet. Csak Egyébként ez egy építős videó lesz.
Most komolyan? Igen, Nem tudtam. komolyan. Ja, és mint láttátok, lehet, hogy láttátok a skinemet, vagy nem, én Hermione vagyok, Herobrine lánya. Na, vetkőz. Vetkőz. Tessék. De nem állj már. Megsüttelek. Én nézek ki, és a hátamon vannak nyilak. Igen, amit a múltkori videóban is mutattál. Jó, tényleg. Csinálom. Én is nem a sajátom. Még több ödön! Imádja, de nagyon zsédafot. Zsedav. Zsédav. Most is olyan póló van rajtam. És Nekem Dogi is van. Csak azért én csináltam zsédafos póló, mert nem volt méretemben. De volt méretemben, csak az a lány nem mutatta. Igen. Sajna. Nagyon-nagyon rajongója vagyok Zsédafnak. Én is. Kérlek, ha látjátok, kérlek, ha Zsédafnak az ismerősen, vagy ha cseteltek vele, vagy ha barátai vagytok, vagy ki Vagy- vagytok ti, akik ismerik Zsédafot és beszélgettek vele, légy szóljatok nekik, hogy nagyon imádom Petivel együtt. Így van. Kérlek, szóljatok neki. Ez minden vágyunk, hogy visszaválaszoljon. Igen. Ez vagy 40-szer lájkoltam a videóit. Én 1 milliárdszor majdnem. Majdnem. Én majdnem az összes videóját megnéztem. Még a Farmhunt Kittyvel. Én mindent, még Kittit is követem az interneten. Én nem nézem annyira sok Sokszor Kittit. Sikra a neve a játékban. Igen, de Kitty. Ja. És emlékszem arra, amikor egy tyúk megölte Zsédafot. És akkor hozzáírtak magyarul, de az angolul beszélt. Annyira vicces volt az. Nagyon csúnyát visszaírt. Csúnya szót. És most épp